Szeretnék nektek bemutatni egy párost, akik egy több százezer példányban elkelt könyvnek a szerző, és nagyon tapasztalt üzleti és vállalati trénerek. Úgyhogy fogadjátok nagyon nagy szeretettel a Richardot és az Andrát. Hi everybody. Sziasztok! We're the authors of a book called Go for No. Mi összeállítottunk egy könyvet, vagy egy könyvnek a szerzői vagyunk, amit úgy hívnak, hogy Go for No, azaz hajtsa nemekre. Subtitle, yes is the destination, no is how you get there. És ennek az alcíme az az, hogy az igen az a cél, vagy az az irány, de a nemeken keresztül jutsz oda. Can we see a show of hands of those of you who would like to be even more successful than you already are? Szeretnék azokkal megismerkedni, akik még sikeresebbek akarnak lenni annál, mint amilyenek most. Okay, good. Can we see a show of hands of those of you who would like to have people say no to you more often? Ki az, aki közületek szeretné azt, hogy emberek többször mondjanak neki nemet, mint most? Okay, that's pretty good. That's pretty good. Ez jó arány. Can we see a show of hands of those of you who are going to refuse to raise your hand today no matter what we ask? Jelentkezzen az, aki nem emeli fel a kezét soha, tök mindegy, mi mit kérdezünk. We're looking for the troublemakers. Oké, csak a bajforrásokat keresünk, de nincs köztetek, oké. Okay, we do also have to get something out of the way, because when Richard and I speak, we always have question in the audience. What's the deal with these two? Are they married or what? Egy dolgot szeretnék előre tisztázni, mert amikor együtt beszélünk a Richarddal, akkor mindig felmerülnek ilyen kérdések a közönségben, hogy most ezek házastársak, vagy mi a csodák, úgyhogy ezt szeretném tisztázni előre. And we are married, yes. Igen, házastársak vagyunk. Yes. Which is a go for no story in and of itself. Ami szintén egy hajtsa nemekre történet önmagában is. I asked Andrea to marry me every day for over a year, over 400 times in all. Every day for over a year. Over a year. Yeah. Tehát az Andreát, ez egy bevált praktika egyébként. Tehát az Andreát több mint egy éven keresztül naponta kértem arra, hogy legyen a feleségem. Right. And every time I asked her, she said, mindig, amikor megkérdeztem, azt mondta, no, right? Igen, hogy nem. And one day we were walking through a department store. És aztán átsétáltunk egy napra egy áruházon. And I asked her to marry me. Megint megkértem, hogy legyen a feleségem. And she said yes finally. Végre igen mondott. But I was so used to her saying no that at first it didn't even register. De már annyira hozzászoktam addigra, hogy nemet mond, hogy nem is vettem észre, hogy igent mondott. So I ran off to the jewelry department, bought the ring, and ran back and found her in the shoe department. Tehát gyorsan elszaladtam az ékszer részlegre, megvettem a gyűrűt, és aztán megtaláltam őt a cipő részlegen. Right, and then I put the ring on her finger while she was actually sitting in a chair where a salesperson was putting a shoe on her foot at the same time. És igazából ráhúztam a gyűrűt az ujjára, ugyanazt alatt az idő alatt, amíg az eladó egy cipőt húzott a lábára, mert éppen egy próba székbe ült. Very romantic. Szóval romantikus minden esetre. Now, people think that because we wrote Go for No, that we must be fearless, but nothing could be further from the truth. Rich is going to start with a story. Sokan azt gondolják, hogy ha mi írtuk a Hajtsa nemekre könyvet, akkor mi biztos semmitől se félünk, de ez nagyon messze van a valóságtól, úgyhogy a Richard fogja elmesélni a történetet. My first job in sales was working for my father in the automotive industry, selling cars for a living. Az első értékesítési munkám az apám cégében volt, ahol megélhetésszerűen autókat adtam el. And I failed miserably. Matter of fact, I was so bad that the only thing I could think to do was I quit my job and moved 2,000 miles away to get away from selling. És igazából ezt adtam volna el, mert ez annyira rosszul ment, hogy azon gondolkodtam, hogy babba hagyom ezt a munkát, és egy olyan 2000 kilométerrel odébbra költözök, hogy teljesen távol tudjak maradni az értékesítéstől. Right. So I got to Los Angeles, California, and the very first job I took was in sales. És így aztán el is költöztem Los Angelesbe, Kaliforniába, és a legelső munkahely, amit elvállaltam, az értékesítésben volt. But this time I took a job selling suits for a living, clothing, in retail
because I thought in retail the customers would be coming to me. És most úgy döntöttem, akkor, hogy ruházati dolgokat, öltönyöket fogok árulni, de a kiskereskedelembe, mert gondoltam az egyszerűbb, mert oda úgyis jön a vevő hozzám. But it didn't make any difference because 2 months later in this new job, I still found that I was failing again. És aztán, de ez sem segített, mert 2 hónappal később ezen az új munkahelyen, ott is rájöttem, hogy bukás megint az egész. So I was just getting ready to probably quit again when I heard that the boss, a man by the name of Harold, was coming to visit the store. És úgy volt, hogy kilépek onnan, de aztán meghallottam azt, hogy a Harold nevű főnök ennek a helynek eljön és meglátogatja az üzletét. And I thought that if I could impress this man enough and that he could see the potential in me, they would give me some more time to improve my sales. És akkor azon gondolkodtam, hogy ha megmutatom magam ennek a fickónak, és láttatom vele azt, hogy hát én hatalmas lehetőséget rejtek magamba, akkor még egy pár hónapig adnak lehetőséget a fejlődésre. So the first customer who walks in that morning, I walked up and said, "Can I help you?" And the man says, "I need to buy an entire wardrobe of clothing." És oda mentem aznap reggel az első vásárlóhoz, hogy segíthetek-e, és azt mondta az illető, hogy hát egy teljes ruhatárat kell gyakorlatilag vásároljon. And I thought this would be it. This would be my moment where I would show Harold what a fantastic salesperson I was. És gondoltam, hogy na ez az én pillanatom, most tudom a Haroldnak megmutatni, hogy micsoda fantasztikus értékesítő vagyok. So after the customer left, and it was about $1,000 sales, US 1980. És ez ugye miután ez a vásárló elment, aki körülbelül 1980-ban vagyunk, $1000 hagyott ott ezen a vásárlás során. So it was a very good sale. Ez egy nagyon jó értékesítés volt, tehát ez olyan, mint most 2000 durván. And I thought that Harold would compliment me and tell me how wonderful I was. És arra vártam, hogy a Harold engem majd megdicsér, és elmondja, hogy milyen csodálatos vagyok. But instead, he asked me a question, and the question was a question that literally changed the course of my life. De helyett feltett egy kérdést, egy olyan kérdést, ami megváltoztatta az egész életpályámat. He said, out of curiosity, what did that customer say no to? Azt mondta, hogy csak kíváncsiságból, mi az, amire ez a vásárló nemet mondott. And I got a little bit upset because I wanted him to be impressed, and instead of him telling me how wonderful I was, he's asking me, what did the customer say no to? And I didn't understand what he was after. És ezen kicsit meglepődtem, mert azt vártam, hogy majd jól megdicsér, és eljött megkérdezte azt, hogy mire mondott nemet a vásárló, és nem tudtam, hogy mit akar ezzel az egésszel. But I stopped and I reviewed the sale in my mind from beginning to end, from when when the customer first came in until I finally walked him out of the store $1,000 later. És aztán lefuttattam magamba ezt az értékesítést újra, hogy mi is volt az, amire nemet mondott ugye ez az $1000 vásárló. Right. And I realized that this customer hadn't said no to anything. Every single thing I showed him, he said yes to. Gyakorlatilag rájöttem arra, hogy ez a vásárló semmire nem mondott nemet, mindenre igent mondott, amit megmutattam neki. So I said to Harold, he said yes to everything, and Harold then asked me the other really great question. He said, then how did you know he was done? És mondtam a Haroldnak, hogy hát mindenre igent mondott a vevő, amit csak mutattam neki, mindenre igent mondott. Erre feltette a második kérdést, ami meghatározta az életemet, akkor honnan tudtad, hogy mikor végzett? Tehát honnan tudtad, hogy most elég? Most befejezte a vásárlást? Well, I can tell you how I knew he was done. You see, at that age, I wasn't making a lot of money. And to me, for someone to come in and spend $1,000 on clothing, that seemed like an outrageous amount of money. El tudom neked mondani, hogy honnan tudtam, hogy befejezte a vásárlást, mert abban az időben nem kerestem túl sok pénzt, és számomra $1000 borzalmasan nagy összeg volt. Right. So when you, as a customer, got to my mental spending limit, tehát amikor te vásárlóként elérkeztél az én mentális költési szintemre, ott neked annyi. Tehát ott végeztél a vásárlással. So Harold said, I watched you sell. És a Harold mondta, hogy láttam, hogy figyeltelek, ahogy eladsz. And he said, you're not half bad. És mondta, hogy nem vagy fel annyira se rossz. But he said, your fear of the word no is going to kill you. De a félelmed a visszautasítástól megölhet. Yeah, but he said, if you could just get over that,
he said, I think that you could become one of the great ones. És azt mondta, hogy ha ezt le tudod küzdeni, akkor egyike lehetsz a legnagyobbaknak. And it was funny because I went into work that morning thinking they were going to fire me, and I went home that night, 2 letters from greatness, and in American the 2 letters N-O, no. Does that make sense? És ahhoz képest, hogy úgy mentem be aznap reggel, hogy ki fognak engem rúgni, vagy kilépek, ahhoz képest este 2 betűnyire, magyarul ugye 3 betűnyire a legmagasabb szinttől érkeztem haza, ez pedig a 3 betű magyarban ugyan nem. Right. I didn't know at that age, I was 25, I didn't know if I had what it took to be successful, but I knew that I had what it took to fail. 25 éves voltam akkor, és nem tudtam, hogy mi kell ahhoz, hogy sikeres legyek, de tudtam azt, hogy mi kell ahhoz, hogy elbukja. And this man was telling me that if I was just willing to fail more often, in other words, to show more things and have people say no, that I could be successful as well. Ez az ember azt mondta, hogy ha kész vagyok arra, hogy gyakrabban elbukjak, tehát a kudarcot jobban fogom bírni, akkor kész vagyok a sikerre is. Right. And what Andrea and I have learned in our business is that most people think that yes and no are opposites. És amit megtanultunk Andrával az üzletvitelünk során, az az, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy az igen és a nem, az 2 ellentétes dolog. And we think that we should go for yes, we should try to be successful, we should try to make money. És ugye az igenre kell hajtanunk, hogy sikert érjünk el, és hogy pénzt kell keresnünk. But we think that at the exact same time we're supposed to avoid failure and avoid rejection. De tudjuk azt, hogy ugyanabban az időben el akarjuk kerülni a visszautasítást. Yes. But yes and no and failure and success are not choices that we make. We don't choose one or the other. De az igen, nem, vagy a siker, vagy a bukás, azok nem döntések, amiket mi hozunk, hogy most egyiket választjuk, vagy a másikat. Right. They are a package deal. Hanem ez egy csomagprogram. Tehát mind a kettő benne van. They come together. Együtt járnak. So if you want more success in your life and in your business. Tehát, hogyha több sikert akarsz az üzletedben, vagy az életedben, what we have found is that you should intentionally try to bring more failure and rejection into your life as well. Akkor tudat alatt több visszautasítást is kell elfogadnod és bevonzanod az életedbe. Yeah. Don't fight it, embrace it. How you mean embrace? Learn to enjoy it, learn to like it. Tehát ne küzdj ellene, hanem kezd el megkedvelni. Yeah. If you can learn to make failure and rejection fun, and by that I mean that when you hear the word no, your first thoughts aren't, oh, I've done something wrong, but instead, oh, I'm doing something right. Hogyha élvezni tudod a nemeket, hogyha megérted, hogy ez a folyamat része, akkor a nemet nem úgy fogod megélni, hogy hú, most biztos valamit rosszul csináltam, azért mondott nemet. You'll find that the yeses will appear in your life automatically without you trying to work so hard, and it will happen stress-free. És észre fogod venni, hogy az igények meg fognak történni az életedbe, és ráadásul stresszmentesen fognak megtörténni az életedbe, szinte automatikusan. So I'd like to have Andrea just share a couple little go for no tips or philosophies with her time. Szeretném, hogyha az Andrea megosztaná egy pár hajtsa nemekre filozófiát. Okay, thank you. Thank you, Richard. So a couple go for no concepts we teach. Néhány go for no koncepció, amit mi tanítunk. I think Rich explained the statistics or the numbers part of it, which is to hear more no's. A Richard elmondta a statisztikát, ami ugye annyit tesz, hogy több nemet kell hallanod. That's what we are suggesting. Ez az, amit mi javasolunk. Go out and start collecting more no's. Menj ki, és kezdjél el egyre több nemet összegyűjteni. Sometimes though, people say, yeah, but I don't like hearing no, it doesn't feel good. De nagyon sokszor az emberek azt mondják, hogy nem szeretem a nemet, mert nem esik jól. And we're now suggesting to hear more no's, and so we're saying you're going to start feeling bad a lot. Úgyhogy mi azt mondjuk, hogy gyűjtsél több nemet, és nagyon sokszor fogod rosszul érezni magad. So that doesn't make any sense, right? Ez úgy tűnik, hogy ennek nincs értelme, igaz? So you have to reprogram how you actually feel
about getting those no's. Tehát újra kell programoznod azt, ahogy érzel ezekkel a nemekkel kapcsolatban. For most of us growing up, when we hear no, we are failing, right? A legtöbbször, ahogy felnőttünk, és nemet hallottunk, az valamilyen fajta kudarcot jelentett, valamilyen elutasítást jelentett. Something we want to avoid. Valamit, amit szeretnénk elkerülni. It's embarrassing, Zavarba ejtő, uncomfortable. kényelmetlen. And so what we do is we avoid hearing the no, we avoid the failure. Próbáljuk elkerülni ezt a bukást, próbáljuk elkerülni azt, hogy nemet halljunk. Which is really a recipe for average success. Ami igazából az átlagos siker, az átlagos eredménynek a biztos receptje, a nemek kerülése. But we don't want to have those negative or bad feelings, right? De ugyanakkor nem akarjuk ezeket a negatív, meg rossz érzéseket se, igaz? So part of this idea is to really start reprogramming how you think about those no's and how you feel about those no's. Tehát a része a dolognak, hogy átprogramozod azt, hogy te hogy érzel a visszautasításokkal kapcsolatban. And so a lot of times what happens is when you get a series of no's and then you get a series of yeses and a series of no's, you start to be on kind of a roller coaster. Tehát amikor ugye az történik, hogy kapsz egy sorozat igent, aztán egy sorozat nemet, aztán egy sorozat igent, sorozat nemet, és egy ilyen hullámvasúton vagy folyamatosan. You're up and down and up and down. Lent és fent. Your emotions are all over the place. És az érzelmeid is, az érzéseid is ugyanígy szanaszét vannak. And you all have roller coasters? Yep. You know how you feel after you get off a roller coaster after 1 minute, right? És tudod, hogy érzed magad a hullámvasútról, miután leszállsz? It's exhausting. Elég fárasztó. You don't want to get back on. Nem akarsz újra visszaszállni. But the problem is, if you don't want to get back on, then you're not going to grow your business. De hogyha nem fogsz rá visszaszállni, akkor az üzleted nem fog tovább növekedni. So the idea is get off that emotional roller coaster. Tehát az egésznek a lényege az az, hogy szálljál le erről az emocionális hullámvasútról, And see those Yes. no's as you see those yeses. és tekints ugyanúgy a nemekre, mint ahogy az igenekre tekintesz. So if you get a lot of no's, you need to see those no's as a positive light because you're in action. Tehát ha nemeket kapsz, akkor ugyanúgy kell rájuk tekintened, mint az igenekre, hiszen ezek mind azt jelentik, hogy te akcióba vagy. And when we get yeses, so often we celebrate them so much. És amikor igeneket kapunk, akkor annyira megünnepeljük ezeket az igeneket, And that's okay, és ez teljesen jó, but we celebrate them so much that they become so important and the no's become so horrible that we end up back on this emotional up and down roller coaster. de az igent annyira megünnepeljük, hogy ehhez képest a nem nagyon borzasztónak tűnik, és így újra visszaülünk erre az érzelmi hullámvasútra. So in other words, don't over-celebrate the yeses Tehát a más szavakkal ne ünnepeld túl az igeneket, and actually start doing something different, which is celebrating your no's. hanem csinálj valami mást, ünnepeld a nemeket is. If you had one person who went out and happened to get lucky and they talked to one person and they got one yes, but you had another person, Yeah. you had another person who went out and got 100 no's, you would typically reward that person who got that one yes. Hogyha van két partnered, aki elkezdett dolgozni, és rögtön az első ember, akivel találkozott, igent mondott neki, és van egy másik partnered, aki pedig beszélt 100 emberrel, és mind a 100 embertől nemet kapott, akkor tipikusan azt ünnepled, aki az elsőtől igent kapott. So a lot of what we're Igaz? talking about here, is about changing your mindset. Ugyanakkor itt sokan arról beszéltek, hogy változtass a gondolkodásmódodon, Because when you reward that person who got that 100 no's, or if it's you, mert hogyha te megünnepled azt a személyt, aki a 100 nemet kapta, vagy történetesen pont te vagy az, aki a 100 nemet kapja, you've put yourself in a position, or they've put themselves in a position to build 100 potential relationships. azzal ez a személy azt tette, hogy 100 potenciális kapcsolata lett, 100 potenciális ismerőse, That it's really planting the seeds. ahol elhelyezte a magokat, Because we know that of those 100 no's, mert tudjuk azt, hogy abból a 100 nemből a lot is going to end up harvesting from those, right? nagyon sok olyan lesz, ami ki fog kelni. Abból a 100 magból lesz olyan, ami ki kell később. Another fun thing about go for no philosophy A másik
vicces vagy szórakoztató dolog a go for no filozófiával kapcsolatban. By the way, I hope you see it. This is not about fighting your way and battling your way and suffering through no's. It's supposed to be fun. Mert az fontos, hogy értsd, hogy ez nem azt jelenti, hogy át kell szenvedned magad a nemeken, meg át kell küzdened magad a nemeken, hanem azt jelenti, hogy az egészben jól érezd magad. You can no longer prejudge anyone. Így nem ítélhetsz meg előre senkit. That goes away today. Ez mától fogva félretéve. You know all those people who you're maybe thinking that they're going to say no, so you decide for them, you know, I'm not going to approach this person. Ugye ez abban szokott jelentkezni, hogy te tudod azt, hogy körülbelül kik mondanának neked nemet. És általában tehát így elgondolod magadba, hogy ez biztos nemet mondana, tehát meg se keresed azt a személyt. You come up with all these stories as to why someone doesn't want your product, why they don't want to join the business. They come up with all these reasons, stories. És előszeded azokat a történeteket, hogy az illető miért nem használna a termékedet, miért nem érdekelni őt az üzlet, tehát felépíted magadba ezt, hogy miért nem. We do that because we don't want to hear them tell us no, right? Miért tesszük mindezt? Mert nem akarjuk hallani, amint nekünk nemet mondanak. But now, de mostantól nem kell ezzel törődni. You are okay with no. Fontos az, hogy elfogadd a nemet. So all those people up till now that you prejudged. Mindazok az emberek, akikről te eddig előre eldöntötted. You are now going to contact and connect with. Ezekkel most kapcsolatba tudsz lépni, és kapcsolatot tudsz felvenni, és igazából kapcsolatot tudsz tartani. Because now you're actually going for no as opposed to avoiding no, right? Mert most már a nemekre fogsz hajtani, ahelyett, hogy elkerülnéd őket. Yeah. Okay. All right. Those are my couple concepts. Thank you very much. Thank you. Ez volt a lényegi koncepció. Just as to wrap up, and with Andrea's final idea of approaching people who you think are going to tell you no. Hogy csak összefoglaljam az egészet az Andrea utolsó gondolatával, hogy ugye bizonyos embereket meg se keresel, mert úgy gondolod, hogy nemet fognak mondani. A woman had come to one of our training programs a few years ago. Egy hölgy eljött az egyik tréningprogramunkra néhány évvel ezelőtt. And we did a thing that we called setting no goals. És csináltunk egy olyan gyakorlatot, aminek az a neve, hogy tűz ki nem célokat. We don't mean not to set goals. Ez nem azt jelenti, hogy ne legyenek céljai, hanem hogy hány nemet akarsz kapni. But to set goals for the number of no's you want to get in a week. Tehát, hogy hetente hány nemet fogsz kapni, nemet akarsz kapni, ennek a célját tűzd ki. She set the goal of getting 10 no's for a week. Ő azt tűzte ki, hogy 10 nemet fog kapni egy héten. And Friday afternoon at 5:30, she had 9 no's. És péntek délután 9:30-kor 5 nem volt csak. And she was very disappointed because she had not gotten her 10th no for the week. És nagyon csalódott volt, mert nem érte el a 10 nemet azon a héten. And then she remembered that her next door neighbor was a doctor. És emlékezett arra, hogy a szomszédja az egy orvos volt. And she had avoided this man for 2 years because she was certain that he was going to say no to her. És elkerülte ezt az embert mindig, mert meg volt arról győződve, hogy ez biztos nemet fog mondani. But now, because she had set her no goal, and she needed one more no. De miután most a nemek száma volt célkitűzésbe, és szükség volt még egy nemre, she thought, perfect, I'm going to go next door and I'm going to get my 10th no for the week from the doctor. És azt mondta, hogy nagyon szuper, most átmegyek a dokihoz, és beszerzem a 10. nememet erre a hétre. So she got dressed up, walked next door, knocked on his door. Tehát felöltözött, átsétált, bekopogtatott az ajtaján. He was home. They sat down at his living room kitchen and she explained the business. Otthon volt az illető, leültek az ebédlőasztalhoz, megmutatta az üzletét, a lehetőségét. And he ended up joining her team and becoming the biggest member of her team, now responsible for 80% of her business. És az lett a végeredmény, hogy ez az illető csatlakozott az üzletéhez, és az üzletének a 80%-át teszi ki ma. Right. And in the end, what he told her was, thank you for approaching me, because it was never her job to decide for him whether the business was right or not. It was his job to decide for him.
És megköszönte a végén ez az illető, hogy megkereste ezzel az üzleti lehetőséggel, mert végül is ő tudott róla dönteni, hogy akar élni ezzel a lehetőséggel. So if you go for no, the people who will say yes to you will surprise you. Tehát, hogyha nemekre hajtasz, akkor meg fogsz lepődni az igeneken. Okay, thank you very much. Nagyon szépen köszönöm.